Sziasztok, srácok! Üdv mindenkinek újra a Dunán, újra az óbudai Kiságban, ahol ezeket a termetes pesti márnákat most féderbottal próbáljuk majd becserkészni. Amint azt láthattátok, kevertem egy kisebb vödör kaját, illetve ragasztottam valamennyi csontit, erre majd később visszatérünk, de most egyből elkezdenék horgászni. Horgászni, és nem alapozni. Ugyanis egy ilyen dunai pecánál jó megoldás lehet az, hogy az ember dob 10-15 kosárral, viszont az is jó, hogyha az alapozás helyett egyből elkezdünk horgászni, 1 percnél is sűrűbb dobásokkal. Számtalanszor előfordul ugyanis, főleg a reggeli órákban, hogy a beesés után 10-20 másodperccel már görbíti a botot a márna. Persze erre kisebb az esély akkor, hogyha az első pár dobást dobjuk, de mégis van egy visszajelzésünk azzal kapcsolatban, hogy a halak odaértek-e már az etetésre. Úgyhogy én ma reggel alapozás helyett inkább ezeket a fél perces, 1 perces dobásokat csinálom a legnagyobb kosarammal, körülbelül 10-12 dobás erejéig. A horgászat első órájában, és különösen ebben az első 10-15 dobásban nem használok ragasztott csontit, csak etetőanyagot, abban valamennyi fullasztott csontit, illetve kukoricát. Emellett terv szerint kitartok körülbelül addig, míg az első márnát meg nem fogom, de nem érdemes nagy mennyiségű élőanyaggal megteríteni az alját, ameddig nincs ott elég hal, hiszen csak konkurenciát teremtünk a saját horgunknak. Az etetőanyag alapja 2 kilónyi Racer River, minden dunai horgászatnál ezt használom, de most tettem bele néhány egyéb dolgot is. Egyrészt 1 kilónyi halaskaját, mastert, ami egy apró szemű halaskaja, és emellé ment még egy fél liternyi aroma, Maros Mix XXL paduc márna, ami itt a pesti Duna szakaszon az első számú csalogatóanyag. Az érdekes dolog ebben a mai kajában a halliszt tartalom, ugye a masterben jó sok van belőle. Sajnos úgy néz ki, egy kicsit kicsúsztunk a reggeli kapásidőből. Igazándiból 7 óra felé itt kellett volna már lennünk, és ezt a filmet 10 órakor kezdtük el forgatni. Tehát az első 10-15 dobás ez nem hozott halat, illetve hozott dunai szörnyeket, gébeket, ami nem gond a márnának, mert nem fél tőle, de feleszi a csontit előle. Úgyhogy folytatom tovább a horgászatot ezzel a nagykosárral, de elkezdem adni neki rendesen a csontit, a ragasztott csontit. Kettőt dobtam a ragasztott csontival, ezzel a ragasztott csontis kajás keverékkel, és már is jött egy jobbacska hal.
Még nem az, amiért leültünk, de ez már szákolós. Azt gondolom, hogy a fő turpisság a gébek jelenléte volt. Fölettek mindent egyszerűen. Azt a kevés fullasztott csontit, ami a kajában van, azt pikpak összeszedik, és nem jutott a nagy halnak. Ez még nem márna szerintem, de valami igazán szép folyóvízi hal lesz. Egy paduc. Márnázni jöttem, de nagyon örülök ennek a halnak. Ritkán fogok ekkorát, pláne féderbottal. Megmutatom, hogy néz ki egy ilyen ragasztott csontis kosár, csak előbb gyorsan megcsalizok. A lényege, hogy nem zárjuk ki az etetőanyagot a továbbiakban sem. Meggyőződésem, hogy minden egyes dobásnál jó, hogyha megy be illat, megy be olyan szemcse, amit elvisz a víz és odahozza vele a halat. De a kosár űrtartalmának körülbelül a fele az már egy ilyen ragasztott csonti gombóc lesz, amit ráteszek a kajára, behúzom egy mozdulattal a kosárba, alul-felül lezárom, szinte alig látszik, de ott van bent a mélyén a ragasztott csonti kaviccsal. Úgy néz ki, ma nehezebb dolgunk van, mint alig 2 hete, amikor a rakósbotos pecával kergettük a márnákat. Le is cserélem én a botot, és el is mondom, hogy miért. Rekordalacsony a Duna vízszintje most Budapesten, megdőlt minden évszázados vízállásrekord, amelynek köszönhetően leállították a hajóforgalmat. És ennek számunkra negatív hozománya, hogy kristálytiszta a víz. Nincs, ami felkavarja, nincs partmenti hullámzás, a kiságba csak ivóvíz tisztaságú része jön be a folyónak, és ebben a szikrázó napsütésben gondba vagyok a durva cuccal. Úgyhogy megnézem a másik botot. Nagyjából ugyanaz az erejű a felszerelés, főzsinór tekintetében nincs különbség, de kisebb a kosár, kisebb a horog, és sokkal vékonyabb az előke. A számok tükrében ez úgy néz ki, hogy amíg az előző cuccon 20-as vastagságú előkén volt egy 10-es horog, 5-6 szem csontival, addig itt mindössze 16-os az előke, 14-es a horog, és csak 3 szem csalit teszek. Ez a szép kiló fölötti paduc, ez egy nagyon óvatos hal, öreg hal, és a márnáknak egyelőre még nincs jele, úgyhogy próbálok fogni azt, ami esetleg itt van. Az előző kosár, amivel a pecát elkezdtük, az 170 g-os volt és jó nagy darab. Ez a bütykös talpú river kosár ugyancsak 150 g, de ugyanolyan könnyen megáll, mint az előző, jóval nagyobb darab. Évek óta nem jártam olyan pórul, mint ma. A nagy paduc óta órák teltek el, és csak ilyen kismárnákat fogtam, ebből se sokat.
Talán a vízszint miatt, talán a víz tisztasága miatt, leginkább a kettő együtt, de nem jutottam el értelmes halig. Most lemenőben a nap, a kajakosok is eltűntek egy ideje. Csend van, nyugi van, picit sötétebb van. Megpróbálom még ezt a fél órát. Ez a márnás film, ez úgy néz ki, hogy paducokról szól ma, de én ebben nem törődök bele. Ha nem akarok itt maradni fejlámpával, akkor egy választásom van. Visszajönni akkor, amikor a Duna is visszajön, és a ládámat majd valahova ide tehetem a hátam mögé, és akkor megpróbáljuk újra. Lesz itt Márna. Hát visszatértünk egy pár héttel később, 2 méterrel magasabb víznél, de ott folytatjuk, ahol abba hagytuk. Gyönyörű dunai halak jönnek, de még mindig nem Márna. Azért tud kemény dió lenni ez az őszi Duna. Megtréfált az első forgatási napon. Most ugyan jóval nagyobb a víz, de apad, mint az őrült. És várnom kellett legalább 2 órát az első Márnára, de ez Márna. Finom cuccom vagyok, a domolykó után és a kisebb keszekfélék után gondoltam, megpróbálom 2 szem csontival. Hihetetlen, hogy pont erre jött őkelme. Ez a bot egyébként a lágyabb Ikevo XT, 390 Heavy. 200 g-ig kényelmes vagyok, amit látjátok, és ezeket a finomabb horgokat jobban kompenzálja, még így nagy halnál is, mint az XH.
hideg víz már érződik rajtuk, ezért volt esélyem vékony zsinórral is megfogni. Küld a többit is. Kisebbnek tűnik, mint az előző, de gyors egymás utánba jött a két márna. Úgyhogy ezután megpróbálom a keményebbik botot. Nagy kosárral, nagy horoggal. Hát, ha van itt nagy márna is. Szűk másfeles Dunai Marci. Remélem jön még nagyobb. Az Evo XT széria legkeményebb darabja ez a 390 XH, amire nem kevesebb, mint 280 g-os kosár került. Megkérdezzétek, tudom, hogy elmebeteg dolog, de rohan a víz. És úgy néz ki, hogy muníció kell a halaknak, nem dobálhatok sűrűn, benn kell maradnom 4-5-6 percet is akár, és ebbe fér. A bot meg elbírja. Ez így megtöltve bőven több mint 400 g. De a 390 XH-nak az nem okoz gondot. Aki figyelt, észrevehette, hogy ezzel a brutális cuccal nagyon hosszú horogelőke párosul. Körülbelül 2 méteres lehet ez az előke, amit relatíve tiszta víz és a brutális méretű kosár indokol. Óvatosak ezek a márnák, főleg egy bizonyos életkor felett. Jobb, hogyha a horog eltávolodik attól a nagy fémszerkezettől.
Azért ehhez a 280 g-os kosárhoz már bot kell. De az új Evo XT-nek meg se kottyan. Úgy néz ki, a nagymárnák elkerülnek ma minket. Csak ilyen kiló és 2 kiló közöttiek jönnek. De így is nagy peca. Láttátok a hosszú elők erejét. Én még hálás is vagyok a Dunának, hogy kétszer kellett visszajönnöm ennek a filmnek a kedvéért. Az első alkalommal paducokat fogtunk zömmel, ma is jutott egy. Ma pedig a márnák uralták a placot, még ha nem is a nagyja, de azért így is óriási élmény volt. Köszönöm, hogy velem tartottatok ez alkalommal is. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!